Tegnapi kihívásról szeretnék beszélni nektek. Túrós csúszát ettem. Zöldborsólevest és túrós csúszát. Zöldborsólevest és túrós csúszát. Ez így egy normális ebédnek hangzik, nem? Hát én ilyet évek óta nem ettem. Szerintem gyerekkorom óta nem. Először úgy közült, hogy nem is akartam kint enni. Inkább a szokásos párolt zöldségemet fenn a gépnél. Esetleg fasírtal. Vagy egyedül és könyvet olvasva. Múltkor mondjuk 2 krumplifánktól megijedtem ott a kantinban, de mindegy. Mik voltak a lehetőségek az étteremben, ahova mentünk? Túrós csusza, bakonyasertés túrós csuszával, csirkehús rizssel, meg valami édes savanyú szósszal. Rögtön a túrós csuszára tévedt a pillantásom az étlapon. Annó gyerekként cukorra lettem édesen mindig. Múltkor ettem szalonnával ugye Ásodhalmon a barátoméknál, és ott ugye többször visszamentem a konyhába, ettem egy kis tányérral belőle, de folyamatosan vissza akartam táncolni. Jó, akkor eszek zöldborsólevest, de akkor megyes piskótát eszek. És akkor egy barátommal mentem ugye erre a helyre, aki tud erről a folyamatról, amit csinálok, és rázolta a homlokát, hogy ez azért kevés lesz, nem? És akkor belegondoltam, hogy jó lehet, de most mind a 3 nem akarom, és a túrós csúsza is, és az most csak tészta, és szénhidrát, és rengeteg kalória. Rögtön elkezdődött ez az egész a fejemben. Hát az étkezési zavaros énemnek már a megyes piskóta is sok lett volna a leves mellé. Végül úgy döntöttem, belevágok. De féltem, mekkora adag lesz az a tészta tényleg. Hiszen nem tudjuk egy étteremben, hogy mekkora adagot adnak. Amikor a barátom mellettem, én mértem ki a mennyiséget. Nem tudom ezt befolyásolni, nincsen fél adag. Úgyhogy ez így egy kicsit még félelmetesebb volt. Hogyha magadnak szeded a kaját, akkor az egy keret. Egy ilyen korlátozó keret, amibe úgy beleférsz, viszonylag kényelmesen érzed magad, de mégiscsak korlátozod. Legyen ez egy ekkora tányér. Na végül csak kikértem a zöldborsólevest és a túrós csuszát. És nagyon diplomatikus túrós csusza volt, mert nem volt édes, nem volt rajta cukor, de volt rajta tejföl, meg túró. És nem volt túl sós. Nem volt rajta szalonna se. Nem volt rossz, de nem is volt életem legjobb túrós csuszája. Mégis megettem, mert még nagyobb kihívás olyat enni, ami kalóriadús étel, de nem tökéletes. Mert ugye az a gondolatunk, hogy ha már kalóriadús, akkor legyen tökéletes. Mondjuk a legtökéletesebb hamburger, a legtökéletesebb francia krémes, vagy a legtökéletesebb sütemény. Volt, hogy azt hittem, hogy ez egy tökéletes sütemény lesz, és nem volt a legtökéletesebb, és akkor nem is ettem meg, mert minek vigyem be a szervezetembe? Az mindegy, hogy éhes voltam, de minek vigyek be fölöslegesen így bármit is. Értitek? Hagytam azért a tányéromon, ami amúgy azért volt hülyeség, mert megbírtam volna enni, ez csak egy ilyen berögződés volt, tehát erre nem vagyok büszke. Valamiért az volt bennem, hogy hagynom kell. Hogyha bárhol eszem, étteremben, és látnak mások, akkor az nem olyan gáz, mint hogyha azt látják, hogy bezabálok mondjuk egy óriási tányér sült krumplit, vagy mit tudom én. Valamiért ez is egy ilyen berögződés. Aznap reggel szénhidrátot ettem. Így ebédre is szénhidrátot ettem, szénhidrátot desszerteztem, mogyorós kekszet, és szénhidrátot vacsoráztam. Na ez volt még egy kihívás. Fontos, hogy ilyeneknek kitegyük magunkat. Étkezési zavarosok. Egyél olyan helyen, ahol nem te választod ki, hogy mekkora az adag. Ahol nem tudod pontosan, hogyan készül, hány százalékos a tejföl, vagy félzsíros-e zsíros-e a túró. Egyél olyat, amin először megakad a tekinteted, ami először így a szívedhez nő, hogy ezt de kipróbálnád, ezt de megkóstolnád, mert az a normális éned, az az egészséges éned, amit megkívánsz, a tested, azt kívánja meg. Ne variálj egészségesebb vagy kevesebb kalóriás ételre. Ha tudod, hogy nem is dolgozod le, akkor is edd meg. Mert ez is nagy félelem. Magas szénhidráttartalmú étel, ami amúgy ugye mozgás előtt ideális, mert hát energia, de most nem csak azért etted meg, hogy utána ledolgozz, hogy utána legyen energiád a sporthoz, hanem csak úgy, mert nem kell lemozogd. Nem csak akkor érdemled meg az ételt, hogyha utána nem mozgod. Szénhidrát nem csak arra van, hogy az edzéshez energiát adjon, hanem az élethez, a létezéshez. Ha reggelire például kenyeret ettél, ebédre ehetsz tésztát, vacsorára meg műzlit. Igen. Továbbá fontos, hogy az ételt ne tárgyasítsuk, mert én is észrevettem, hogy szénhidrát, fehérje, zsír, így nevezem az ételeket, miközben ez egy túrós csusza. Az az ötletem, hogy menjünk vissza abba az időbe, amikor még nem is ismertük ezeket a fogalmakat, mert volt ilyen, még ha nem is tudjuk elképzelni gyerekkorunkban, azt se tudtuk mi az, hogy kalória, le se szartuk. Akkor még nem érdekelt, hogy hány gram zsír van a, mit tudom én, nutellában, vagy ez most elég fehérjedús étkezése, amit most eszek. Nem érdekelt minket.
hogyha ezeket megpróbáljuk átprogramozni, akkor leszünk a legszabadabbak. Ha ezeket meglépjük, és kihívások elé állítjuk magunkat, és megcsináljuk, amit kitűztünk, akkor nagyon büszkék leszünk magunkra, mert hát legyőztük a félelmeinket. A fő lényeg az egésznek. Egyél olyat, úgy, ahol és amennyit az étkezési zavaros éned nem akarna. Fordulj teljesen szembe vele. Előbb-utóbb így leszel az az ember, aki szeretnél lenni, aki nem érdekel, hogy ez most egy zsírosabb étel, vagy most ez egy édesség, és azt már nem kéne enni, semmi. Csak eszel. Mert éhes vagy megkívánsz valamit. Ennyi. Sok kihívás van még előttem, de ezt meg akartam osztani. Minden nap vannak kihívások. Sziasztok!